A jövőt építjük. A maradandó építészeti alkotások támogatója az Ahíd ZRT. Sziasztok! Indonéziában, azon belül pedig Bali szigetén vagyok. Az egyik legismertebb hindu templom, az Ulung Bratan úszó templom, Bali második legnagyobb taván terül el. A Bratan tó 1240 méteres magasságban található. Mengvi király 1663-ban építette rá az Ulung Bratan templomot. Az 1700 méter magasságban, ha éppen nem ködbe burkolódzik a táj, akkor a templom olyan, mintha a víz felszínén úszna. Innen is ered az úszó templom elnevezése. A tó istennőjének Dévi Danu tiszteletére építették, akit egyben a termékenység istennőjének is tartanak. Éppen ezért sok száz indonéz pár zarándokol ide évente gyermekáldásért. Mindamellett, hogy az épület egy festői helyen található, ez a balinéz építészet egyik jellegzetes példája. A hindu templomépítészet teológiai hagyományok által szabályozott, szigorú geometriai formák rejtett jelentésein alapuló építészeti stílus, amely az 5. századtól kezdve mind a mai napig meghatározza a hindu vallás legszentebb kegyhelyeinek kialakítását és azok építési munkálatait szerte a világon. A Pura Ulung Bratan templom komplexum 4 szent épületből áll, amelyek Brahma, Vishnu és Shiva hindu isteneknek szólnak. A fából készült talapzaton álló templomot dagály idején nem lehet megközelíteni. A felhasznált eszközök kő, tégla, fa vagy sár lehet. Bár a balinézok a majmokat tisztelik szentként, mégis a templomot 4 kőbéka szigorú szeme őrzi. A komplexum 3 fő temploma többszintű szentélyek. A szentélyek mindegyike különböző magasságú. A legmagasabb 11, a második legmagasabb 7, a legrövidebb pedig 3 szinten rendelkezik. Balit az ezer templom szigetének is nevezik. Ezek közül az Ulung Danu a 9 fő templom között szerepel, amely nem csak a sziget egyik legszebb jelképe és népszerű turista látványossága, hanem a hindu építészet jellegzetes példája is. Mához egy hétre ismét egy különleges épületet mutatok be nektek, amely nem hiányozhat a világ 100 leghíresebb épületeinek a listájáról. Sziasztok! A jövőt építjük. A maradandó építészeti alkotások támogatója az Ahíd ZRT.